Sziasztok srácok! A videó végén ülnek nektek, hogy nem lesz másik kamera. Ezt technikai problémák miatt nem tudtam megoldani, hogy másik kamera legyen. Tehát nem lesz másik kamera. Igazából elmondom gyorsan a lényeget, hogy mik voltak a másik kamerán. A másik kamerán semmiféle fajta dolog nem volt, csak az, hogy egyes legóknál voltak dugattyúk, amik hogyha mentél vele, nyilván a kocsival, akkor mozogtak a dugattyúk. Ennyi volt az egész, amit ott felvettem, szóval ezt nem fogjátok látni, ezért bocsánatot kérek, majd lesz később valamikor normális kamera, most ezt nem tudtam megoldani, sajnálom srácok. De akkor kezdődjön is a videó. Sziasztok! Én Marci vagyok, és ezzel a nappal hétfőn egy új csatornát fogok elindítani, valószínűleg később látjátok, ami a Legós csatorna. TikTokon már készítettem egy ilyen videót, ahol az összes Legómat bemutatom, majdnem az összeset, és lesz egy másik kamera, ahol a Legókat fogom bemutatni, talán valószínű ezzel, de ezen láttatok majd engem. Szóval, TikTokon egyet már csináltam, de azóta több legóm lett, szóval nézzük is. Azt elfelejtettem mondani, bocsánat, hogy az ilyen kicsi kis legókat, mármint a kocsikat nem fogom bemutatni egyesével, mert kb. Ugyanaz, csak kocsi igazából. Szóval az első, az egy technikkészlet, egy hajó, ami így néz ki, mutatom a másik kamerán. Szóval így néz ki maga a Lego, de ez most csak így randomba. Következő az 3 darabot mutatok be egyszerre, mivel ez egy témakör, a Lego Ninjago, amiből, ha jól tudom, 3-on nem tudom, hogy ez a motor, ez most tök mindegy, igazából amúgy valószínűleg csak egy sima motor, de azért most akkor ezekbe is bemutatom a Ninjago közé. Az első, az itt van, ezeket én nem akarom bemutatni a mutató telefonon. Maga ez Ninjago, nem tudom, sosem néztem, vagyis hát néztem egy időbe, de nem vagyok a hívője ennek. Szóval ezt a karaktert azt nem tudom kicsoda. És van egy ilyen morcos arca, meg van egy vidám arca is. Aztán, hogyha ezt szépen rátesszük, így következő. Ez hiányzik a gumi róla, de semmi gond. Ez itt Zen, nem tudom. Tudom, hogy őt, de nem tudom, hogy kell kiejteni. Neki ez a motorja van. Nagyobb legókat fogom amúgy csak bemutatni ilyen másik kamerával. Gondolom lehet látni. Ja, és hogy Groottal mi történt? Azt el is felejtettem mondani. Nyugi. Jó, és jön az utolsó. Nem tudom, az egyik részben, a Sárkányok Birodalmában van főként ez az ember, ha jól tudom, én azt láttam, vagy hát abban emlékszek csak. Nem a Tűz Ninja, hanem ez a, nem tudom ki, aki magától tanul spinjitsuzni. Ez az emberke. Ja, és amúgy ennek nem is mutattam meg az arcát. Van egy ilyen nagyon-nagyon mérges arca. Meg van egy ilyen... Pillanat, leveszem a karaktert. Nem is tudom, ez nem is egy arc igazából, hanem ez csak egy ilyen kis dolog.
Nem tudom, miért van ez a fején. Vissza is tesszük. Ugye akkor itt tartottunk ennél az emberkénél. Motor ugyanúgy mozog, minden, ez is. Aztán őt is levesszük innen. Hát a lába az ott maradt, nem mindegy, erről most nem beszélünk. Van egy ilyen feje, meg egy, hát nem tudom ezt hogy hívjam. Ez ilyen, de mégiscsak valami dolog történt. Ja, és itt van ez a Technic, ez a motor. Ez azért, hát eléggé átlátszó az egész. Eléggé átlátszó motor, de motor. Érted? Motor. És ha jól tudom, igen. Pillanat. Átjövünk a mutatókamerára. A következő 3 az amúgy fogalmam sincs, hogy ezek honnan vannak. Nagyon-nagyon régiek már. Az első egy ilyen halálfejes. Ó, van benne egy kukabúvár. Ez ilyen halálfejes, igazából nem tud semmit, csak megy. Konkrétan, csak megy. Na szóval, ugye itt van. Semmi érdekeset nem tud. Jaj. Viszont egy darab dolog az megvan, ami ugye itt a kocsi, és a hátra húzod, figyelj, el fogom engedni. Ez itt mélyen. Na mindegy. És ezt így elengedem, akkor megy magától, szóval ez ilyen pullback-es. Hoppa, pullback-es dolog. Következő, szerintem ez ilyen monster truck, vagy nem is tudom micsoda. Amúgy lehet nem fogom többet használni a mutatós cuccot, mert így szerintem jobb a kameraszög, de ezt majd meglátjuk. Meg majd kérlek, írjátok le. Következő, ja amúgy ez alulról írnék ki, de ezt sem mutattam meg, mert amúgy nem semmi érdekes. Következő, kocsi. Következő, ugye ez is ugyanilyen. Viszont ennek már nagyobbak a kerekei, ezért mondom Monster Truck, de amúgy nem biztos. Aztán a legutolsó egy ilyen rendőrautó. Egy teljesen szép rendőrautó. Ennek a villogói, ezt lehet oda. Ja nem, ezt nem lehet mozgatni. Akkor rosszul tudtam, bocsánat. És ez is ugyanilyen pullback-es, hátrahúzod és megy. Ez volt ez a 3 fura kocsi, nem is tudom, hogy ez bocsánat, csak rendezkedek. Hogy ez milyen témakörбől való, valószínűleg ilyen monster truckos dolog, már mondjuk ez a rendőrautó, ez csak egy kétlem, hogy ez onnan lenne. Aztán hozom a másikat, a következőket, ami már amúgy csak 3 lesz. De viszont ezek hát ja nem, még lesz egy csomó. Kocsikból már csak. Hát kocsikból ugye itt egy nagy traktor, még semmi érdekes, amúgy ez is egy Technic szerkezet, mint láthatjátok. És nem vagyok benne biztos, de elméletileg nem. Ezt ugye el lehet távolítani, csak sok idő, egy kicsikét. Sok idő eltávolítani. De amúgy ez így megy, és ennyi. És ugyanúgy ezzel lehet irányítani, ezzel a kis dologgal, itt látod? Ott van bent az ülés, és a kormány is ott van benne. Így néz ki előről.
le tud, hátra tudja borítani, ami benne van igazából. Jól, nehogy áll meg. Ennyi az egész, ez a traktor. Aztán ezek már azért komolyabb legók. Visszateszem, aztán mutatom a többit. A többi az azért már eléggé komolyabbak, mint ezek. Voltak sokkal. Következők az 2 nagy kocsi, amit kaptam. Még talán nem is olyan rég. Technik, nyilván ez is. Alulról megmutatom először, így néz ki konkrétan alulról. Eléggé bonyolult, de hát ez ilyen. Eléggé sok matricát kellett amúgy rátenni. Az eddigieknél nem is mondtam. De amúgy ezek nem nyomtatással készültek, ezek a legók, hanem mindre matricát kellett tenni, amit hát nem szeretek. Nyilván ez még csak játékkészletek, de akkor se szeretek. Kocsi tud menni. És ja, ez nem tudom, itt van ennek a doboza, nem? Nem lett meg a doboza, de így néz ki. Nagyon érdekes, hogy nincsen. Igazából annyi, hogy nagyon-nagyon jól néz ki. Tehát most csak néz rá, nagyon jól néz ki ez a Lego. Aztán a következő, aminek úgy szint van ilyen kis irányító a tetején, ez is egy elég jó Lego már. Ez McLaren Senna, azt tudom, ez nem tudom pontosan. Ezt nem tudom, de Ford GT talán. Nem tudom, Ford GT szerintem. Ez meg egy McLaren Senna. Itt is van, hogy Senna, látjátok, csak ti fordítani nyilvánvalóan. Erre kicseszett sok matricát kellett tenni. Csak nézd meg ezt az egy oldalát. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, 12 és 13. 13 matrica, most itt van egy 14. 14 matrica egy darab oldalra. Egy darab oldalra. Vágod? Egyetlen egy. És ugyanaz van a másik oldalán is. Konkrétan, szóval az már 28, a 14, 18, 28. Plusz még itt van egy, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Igen, ez is matrica. 8, 9. Nagyon sok matricát kellett rátenni. És még hozzá itt is van 3 matrica. Nagyon durva. Nem tudom, mutattam-e? Ugyanolyan szokásos. Viszont itt van még egy dolog. Ugyanis, ugye így néz ki belülről, eléggé tágas, viszont ott vannak dugattyúk. Úgy szintén. És ha megyek, jön az utolsó 3 darab Lego. Nem tudom, melyikkel kezdjem. Kezdjük a Grootossal, mert abból csak egy van. És ez az egyik legnagyobb és a legjobb játékkészlet, amit én valaha kiraktam meg, és egy nagyon-nagyon jó volt ezt összerakni, élvezet volt, de komolyan. Ez az eddig legjobb Lego, amit én kiraktam életem során. Nagyon-nagyon jó volt. De tényleg, kicseszettű jó volt. És maga a Groot is nagyon jól néz ki. És figyelj, várjál. Itt volt-e valahol, de szerintem ez az mindegy. Hogyha ezt itt megtekered, ezt a kis tekerőt, akkor szépen elkezd ez a kis Grootocska táncolni. És ez kicseszettű jól néz ki. Ez az eddig legjobb Lego. Ez nagyon-nagyon jó. Ott van, hogy I am Groot,
És így táncol a kis cuki. Nyilván amúgy ide is egy csomó matricát kellett ragasztani, de arról nem beszélünk. Így néz ki a háta. Szépen táncolgat. De ez még nem minden. Ez még egyáltalán nem minden. Figyelj. Le lehet róla ezt venni. Nyilvánvalóan. És figyelj, van itt egy ilyen kis pöcök. És itt még egy kis pöcök. Itt a fejhallgatójának a tartója. És figyelj, hogy csak ennyit mondasz. Nem. Figyelj, le lehet venni róla a szemüveget is. De nyugi. Ez még mindig sem. Figyelj, van itt egy olyan hely. Most ezt itt leveszem. De figyelj. Ezt itt szépen megfogom. Nem letöröm benne. Akkor ezen az oldalon van. Aha. Ahogy mind a kettő oldalon van. Ugye ezt itt levettem. És figyelj. Itt vannak a dolgok benne. Látod, ilyen szép mélység van. Kapunk hozzá 2 ilyen kis virágot. És kapunk egy ilyen kis dolgot, feliratot, amit erre át lehet cserélni. Annyi sok játékfunkció van ebbe a Lego készletbe, hogy az agyamat eldobom, nem tudom, hogy hanyadiknál járunk már. Egy ilyen Guardians of the Galaxy-s felirat. Ez az I Am Groot-os felirat, és ez valami nem tudom milyen nyelvű felirat. És ezeket lehet cserélgetni, de most az I Am Groot rajta marad, és ami nem kell, ide figyelj, szépen ezt beteszed, ezt is beteszed ide, ezt is beteszed, szépen benyomod, és hogyha ez nem kell neked, mert nem akarod rátenni, akkor még ez is belefér. És konkrétan minden elfér benne, de én ezt most nem fogom ezt beletenni. Nem ezt kell nekem. Figyelj. Ja, és amúgy egyáltalán nem törékeny, tehát látod. Ez csak a fülesről volt. Tehát látjátok, rázom. Ezerrel rázom, és semmi baja nem lesz. Konkrétan semmi. Húha, figyelj! Egy ilyen leesett. Wow, micsoda dolog. Mindjárt visszarakom. Tudnám, hogy honnan esett le. Amúgy ez hogy néz ki? Erre kéne, hogy legyen a feje. Szóval iszonyatosan jó. De amúgy bocs, ez sem esett le. Hát ez benne volt. Itt ebbe a cuccba, ebbe benne volt. Volt! Ja nem, ez esett le. Jó, mindegy. De én ezt most is szépen felteszem. Ja, amúgy ilyen az arca, nyomtatással készült. Felteszem ide szépen. Így. És már rajta is van. Most nem sokat láttatok. Ja, most egy kicsit csúnya lett, de na, értitek. Ja, és ez itt nagyon-nagyon törékeny, a fejhallgatója, ezzel vigyázni kell. De igazából ennyi. Ez a Lego set, ez, na, mondom, nagyon sokszor szétesik, de ez, nem tudok vele betenni, hogy ez milyen jó Lego lett. Lego set lett, ez írtózatosan nagyon jó, és ez amúgy meg innen esett le. Úgy, vissza is tettük szépen. Nyilván a többi Legóval lesz, azért már nem fogom csinálni, hogy így rázom. Nem tudom. Az a hülye fejhallgatód. Jön a másik 2 Lego, ami Harry Potteres. Az egyik, az inkább ezt mutatom be először. Milyen a lába, ennek itt kéne, hogy legyen.
Csikócsör. Hát bele se fér amúgy a kamerába. 50 centi széles, vagy 48, vagy 38, nem tudom. 24 centi magas, kb. Lehet, bele se fér a kamerába amúgy akkora. És ebbe is van játékkészlet, hát játékkészlet úgymond, játékfunkció. Nagyon, hogyha ezt lehet annak nevezni, mert figyelj, tudod mozgatni a szárnyát. De még be is tudod így hajtani neki. De még akár felfele is lehet így neki. A szárnya. Nekem így van most. Ilyen a szárnya. Sajnos eddig hát így fogom. Ja, és még a farkát is lehet mozgatni, meg az összes lábát lehet. Szóval figyelj, ezt most én itt le tudom neked fektetni. Közben azt elmondom, hogy mit akartam elmondani? Már nem tudom. De most még nem tudom, hogy mit akartam elmondani. Látod, így is feküdhet. De amúgy nyilván nem ez. Na, nem, te nem. Figyelj, tud így kinyújtózni is. Hát, ki tud nyújtózni. Mindenféle pózba lehet ezt a csikócsört mozgatni. És hát igen. Van most a Harry Potteres dologból, hoppá, az Odu, amit majd meg szeretnék kapni, vagy megvenni, csak hát az jó drága, 105 000 forint, ha jól tudom, vagy nem is tudom, hogy mennyi. Amit majd meg akarok venni, vagy majd meg akarom kapni valamikor, de az hát, ja, ez kicsikét, hát hogy is mondjam, borsos ára van. Nyilván amúgy megéri, mert nagyon jól néz ki. Az gyűjtői darab, szóval abban alig van játékészek, viszont egy csomó easter egg van benne. És nagyon-nagyon meg szeretném ezt kapni, és hát igen, ennyi. Készen van csikócsör, látjátok, azért minden honnan. Csak sajnos nincs, igen, ezt akartam mondani, hogy sajnos nincsen benne minifigura, sajnos nincsen benne minifigura, mert azért mondom, hogy sajnos. Te miért esel le innen? Egyszer nem estél még le. Azért mondom, hogy sajnos, mivel itt rá lehet ültetni Harry Pottert, vagy akárkit is igazából, rá lehetne ültetni. De hát ezt sajnos nem kaptunk. Semmiféle fajta. Hogy néz ez ki? Semmiféle fajta minifigurát nem kaptunk hozzá, így hát ez van, jöhet a következő, és egyben az utolsó, a mandragóra. Ja, és azt elfelejtettem mondani, hogy ehhez még van egy ilyen kis külön helyecske. Ezt mindannyian tudjuk, hogy amikor kinézzük csikócsört, akkor ez van itt, és itt a bizonyos varió, amit hát nem szeretünk, de nyilván megmentjük az életét, tehát semmi baj nincsen, ezt csak így el akartam mondani. És amúgy ez már megint lejött, nyilvánvalóan. Következő, ugye a mandragóra. Az utolsó az nem más, mint a mandragóra, ami hát eléggé csúnya lett, de hát az a lényege, hogy csúnya legyen. Szóval nagyon jól eltalálták. Egy csomó rész hiányzik amúgy belőle, mivel hát ezt nem tudom ajánlani, amúgy ezt a legóban nem azért. Ez a saját véleményem, bocsánat, de saját véleményem, én ezt nem mondanám, hogy ez olyan jó legó, mert konkrétan minden szétesik benne, és alig lehet megfogni úgy, hogy ne essen szét. És konkrétan minden, de most figyelj,
ennyi alkatrész van, ami leesett róla, és most ezen te hol mondanád meg, hogy valami nem jó? De most úgy komolyan, itt a levelek, ami szintén matrica volt, de nem is volt olyan hosszú a matricaív. Ez így tud így izélni. Nagyba, ezt így ugyanúgy ki lehet fogni. És figyelj, ha megsimogatom a hasát, ami nem nagyon működik. Hogyha ez itt nem jó, és ez itt jól lenne felrakva, akkor tök jó lenne, csak véletlenül rosszul raktam fel. De amúgy lehet látni, hogy itt mozog a keze, és még a szája is mozog egy kicsikét. Hogyha megsimogatod a hasát nyilván, és ilyenkor volt az, hogy Draco Malfoynak az ujját bekapta. Mozog, nagyon jó technikezés, vagy hát technik szerkezet van benne, hát nyilván mivel mozog, mondjuk azt itt nem nagyon vágom, hogy ezt mondjuk nem tudták megoldani a legóék, hogy ezt itt egy kicsikét ne lehessen ide belátni. De hát most ilyen az élet. És na ezt mondom, srácok, nagyon nem éri meg ezt mondjuk megvenni, vagy akármi, mert hát ez fog történni egy idő után, hogyha sokat. Pedig ez még egy ilyen játékos készlet is lenne, játékfunkcióval ellátva. De hát ez... Na! Hát nézzétek már meg, hát kirégyelek rajta! Most vagy én vagyok a béna, vagy ezt erről nem szabad többet kézbe venni. És igazából hát ennyi az egész dolog, ez nyilvánvalóan ez is matrica volt. Még ezt sem tudták rányomtatni. A legújabb most ez van. Kb. Ugyanazt kellett csinálni folyamatosan. És amúgy ezt már megint nem lehet így betenni, olyan dagat, hanem így kell ezt így betenni oldalasan, mert normálisan nem tud bemenni. Szóval, ja, srácok, ennyi volt a Lego bemutató, amúgy egész sokáig el fog ezt tartani, még ezt megcsinálom, de meg se baj, meg hát ez az egész videó nagyon sokáig tartott, de nem baj. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ez az első videót. Ha tetszett, like. És én azt szeretném kérni, hogy iratkozzatok fel minél többen, mivel nektek csak egy gombnyomás, és ennyi az egész. Nekem viszont ez nagyon-nagyon sokat jelentene, és lehet, hogy csinálnék is ebből a csatornából valamit, és nem csak a semminek készíteném, és ez nagyon-nagyon örülnék ennek. Szóval, igen, kérlek szépen iratkozzatok fel. Ha tetszik ez a Legós csatorna, a másikra is fel lehetne a TikTok csatornára is, de én ebből a csatornából nagyon-nagyon sokat szeretnék kihozni. Aztán hát ez meglátjuk, hogy mennyire fog sikerülni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Én Marci voltam, találkozunk a legközelebbi videóban TikTokon, a sima csatornán, vagy ezen a csatornán valószínű ezen, mivel ezt nagyon-nagyon szeretem csinálni. Találkozunk majd legközelebb. Sziasztok!